Vasadabó Zemplén megyében évente több mint 91 ezer olyan esethez hívnak mentőt, ahol valóban szükség van segítségre. Csak Miskolcon évente 26 ezerszer vonul ki az egészségügyi szolgálat balesethez, rosszul léthez vagy beteghez. Ugyanakkor a magyarok kevesebb mint 1%-a tud hatékonyan első segélyt nyújtani. A gyors és hatékony segítségről beszélgetek Domoszlai Tamás mentőápolóval, aki éppen egy első segélynyújtó táborban tart előadást középiskolásoknak, illetve Grubert Rolanddal, a Magyar Vöröskereszt megyei igazgatójával, amely szervezet hazánkban egyedüli legitim vizsgáztató a témában. Tamás, valóban ennyire kevesen tudnak beavatkozni baj esetén? Tehát Magyarországon kétféle ember létezik, van, aki tanulta az elsősegélynyújtást, de nem meri elkezdeni, illetve van az, aki sosem tanulta. Mi azért vagyunk, hogy megpróbáljuk minél több embernek eljuttatni az elsősegélynyújtás tényét, megtanulni gyerekjáték, ahogy a Magyar Vöröskereszt szlogenjébe is hallhatjuk, illetve hát, hogy amikor be kell avatkozni, akkor próbálják megcsinálni, hisz hogyha beállt a halál állapota, annál rosszabbat nem tudunk elképzelni, tehát onnantól bármilyen egészségbeli javulás az egy pozitív, egy sikerélményt adhat. Nagy segítség a mentőnek, hogyha kiérkezésig valaki első segélyben részesíti a beteget? Nekünk is sokkal könnyebb lesz, mint mentősként, hogyha kiérkezünk egy helyszínre, nem azt a sérültet fogjuk megtalálni, akin senki nem segített, hanem mondjuk, ha már egy stabil oldalfekvéssel légutat biztosítottak számára, akkor már nekünk könnyebb dolgunk lesz az ő életmentését lekoordinálni, illetve ugye a kórházba szállításig az állapotát megőrizni. Az, hogy most gyakorlatilag az ifjú felnőttkor elején sikerült egy csoportot összeszedni, talán nekik még a szemléletmódjuk formálható. Nyilván azért elég karakteres fiatalokkal találtuk szembe magunkat, ami nagyon jó, hisz hogyha meg tudjuk törni ezt a kemény héjat, amiben ők a hétköznapokba beburkolóznak, akkor én úgy gondolom, hogy egy nagyon sikeres elsősegélynyújtói lehetnek a társadalomnak. Az első néhány perc a legfontosabb, ahogy ön is említette. Mik azok az alapfogások, amit itt a táborban megtanulnak, és amit egyébként mindannyiunknak ismerni kellene? Alapfogásokba, amit próbálunk belesújkolni a tanulókba, a különböző vérzéstípusok felismerése, annak pontos ellátása, optimális esetben megfelelő steril kötszerekkel, illetve próbáljuk őket egy picit a kreativitásra nevelni, hogy mi az, hogyha nem áll rendelkezésre a steril kötszer, akkor miből tudnak még kötözéseket, életmentő kötözéseket felhelyezni. Továbbá hirtelen rosszul létekkel fognak majd megismerkedni, itt egy alacsony vércukorszint, egy epilepsziás állapot, egy jó indulatúnak mondható ájulás, egy mellkasi fájdalom. Igazából próbáljuk a társadalomban előforduló nagyszámú betegségeket feldolgozni, és az irányba elindulni. Minden olyat megpróbálom megtanítani, amivel a hétköznapokban találkozhatnak. Egy stabil oldalfekvő helyzet. Nagyon fontosnak tartjuk azt, hogy elmondjuk a fiataloknak, hogy aki földön fekszik, az nem feltétlen lesz részeg, hanem lehet, hogy ő egy nagyon súlyos állapotban lévő, akár szívbeteg is lehet, akinek szintén a helyszíni elsősegélynyújtás nagy szerepet játszhat az állapotában, illetve az élete megmentésében. Egy kicsit frissítsük fel a rádió hallgatóknak a tudását is. Itt a tavasz, egyre többen mennek ki kertbe, használnak metszőollót, ők is elvághatják a kezüket, lehet egy vérzés, amit éppen csillapítani kell, egy komolyabb eset, amihez mentőt kell hívni. Mit tegyen az, akivel a baleset megtörténik, vagy éppen a családtagja, barátja, aki a helyszínen van? Figyeljünk arra oda, hogy hogyan végezzük a munkákat a háztáján, illetve hogyha megtörtént a baj, akkor elsődlegesen mindig a nyugalom megőrzése, a pánik elkerülése, a vérzéscsillapítás. Utána, amit már az előbb említettük, valamiféle kötés,
ami meggátolja azt, hogy a vérmennyiség jelentős része kiürüljön a szervezetből, és utána egy nagyjából pontos mentőhívás. Azért mondom, a nagyjából pontos, hogy nyilván a laikusnak teljesen más szempontjai lesznek, mint amit a mentőszolgálat vagy a segélykérő vonal másik felén ülő kollega fog kérdezni. Próbáljuk megőrizni a hidegvérünket, és pontos információkat közöljünk. Mik ezek a pontos információk? Nagyon fontos a cím. Tehát az, hogy a mentőautó a megfelelő címre érkezhessen, a legrövidebb időn belül nagyon pontos címet kell megadjunk. Mennyi sérültünk van a helyszínen, mi az az elsősegélynyújtó tevékenység, amit elvégeztünk. Nyilván nem pontos orvosi diagnózisokat kell felállítani, hanem amit látunk, zalkarjából élénk piros vér spriccol, hogy akkor már a kollégák fogják tudni, hogy egy artériás vérzésről van szó, tudnak a telefonba segítséget nyújtani, illetve a megfelelő mentőerőt el tudják indítani a helyszínre. Még azért ne engedjük el ezt a meteorológus szituációt, amit az előbb említettünk. Milyen vérzések vannak, és honnan ismeri fel a laikus elsősegélynyújtó, hogy milyen kötözésre van szükség? Igazából ami informatív lesz számunkra az, hogy hogyan ürül a vérzés a sebből. Tehát spriccolni fog egyértelműen, vagy folyni fog, mint mondjuk egy ásványvizes palackból, amikor kitöltjük az ásványvizet egy pohárba. Ugye az egyikről tudjuk azt, hogy ha spriccol és élénk piros, akkor ez egy artériás vérzés lesz. Hogyha folyni fog, sötét lesz az árnyalata ennek a vérnek, akkor ez egy vénás vérzés lesz. És ugye ennek megfelelően el tudjuk kezdeni az ellátást. Egy artériás nyomópont alkalmazása, egy nyomókötés felhelyezése. Tehát a két vérzés típusnak nagyjából ugyanez az ellátási menete, kisebb-nagyobb eltérésekkel, de mind a kettőnek ugye egy a lényege, hogy azt a vérmennyiséget, amit elveszíthetünk a sebzésből, azt próbáljuk meg bent tartani. Sokszor halljuk, hogy nem szabad egy baleset után megmozdítanunk a baleset sérültjét. Mit tud ilyenkor tenni egy fiatal? Hogyan dönti el, hogy neki közbe kell lépni, vagy elég, hogyha a mentőket hívja? Hát ez így elmondva elég bonyolultan fog hangzani. Tehát egy baleset helyszínén ott kezdjük az egészet, hogy biztonságos a helyszín. Tehát legyen az egy hivatalos mentőerő, vagy egy laikus elsősegélynyújtó, akkor közelíti meg a helyszínt, hogyha az biztonságos számára. Tehát a saját életét nem veszélyezteti semmi. Hogyha ez a helyszín biztonságos, akkor tudjuk megközelíteni a sérülteket. Nyilván ugye nagyon fontos a kommunikáció jelen esetben. A mi történt, segíthetek kérdés, az egész elsősegélynyújtásban nagyon fontos. Vagy kapunk rá választ, vagy nem. Ha kapunk, akkor ugye légzéskeringése van a betegnek jelen pillanatban, ugye alapfeltétele a beszédnek. Ha nem, akkor ez egy picit bonyolultabbá teszi a helyzetet, hogy eszméletlen a betegünk, vagy elhalálozott-e a baleset során. Nyilván a baleset mechanizmusa informatív lesz számunkra, hogy ha egy kerékpáros sérült van, autóval találkozott, akkor feltételezzük, hogy gerinc sérült. Ha egy motoros sérült, leesett a motorról, feltételezzük, hogy gerinc sérült. Ha magasból esett az illetőnk, akkor is feltételezni kell. Tehát az elsősegélynyújtás arra épül, mindig egy sokkal nagyobb bajt feltételezünk, azt szerint látjuk el, és maximum kellemes csalódás fog érni minket, hogy mégse az a nagy baj következett be, mint amire mi számítottunk. Grubert Roland igazgató úrtól kérdezem, miért fontos, hogy a fiatalok már középiskolás korban ismereteket szerezzenek az elsősegélynyújtásról? Az elsősegélynyújtás, méghozzá a laikus elsősegélynyújtás egy olyan tudást jelenthet mindenki számára, és nem csak középiskolában, hanem már korábbi időszakban, tehát általános iskolában is, amely egy olyan biztos tudást adhat a kezünkben ez az ismeret, amellyel valóban életet tudunk menteni. Itt most nem csak arra kell gondolni, hogy valakit esetleg újraélesztünk az utcán. Egészen banális balesetek is történhetnek, amikor egy helyes ültetés, egy helyes fektetési mód, egy stabil oldal fektetés, vagy az, hogy egy vérzéscsillapítást tudunk alkalmazni, akkor az életmentő lehet. Ezt már egészen korán meg lehet tanulni. Vöröskeresztnek vannak olyan programjai, amikor óvodában is ezt már nyilván játékos keretek között ezt tanítják kollégáink, munkatársaink, önkénteseink.
De több mint 40 éve működik egy felmenő rendszerű elsősegélynyújtó verseny, ami ugye egyfajta formája annak, hogy az ismeretet továbbadjuk olyan iskolákban is, olyan osztályokban, ahol nem az egészségügyi képzés az elsődleges, mi nyilvánvalóan ott ezt tanulják iskolában. És hát próbálunk reagálni ezzel a táborral is például arra, hogy középiskolás fiatalok a saját környezetükben, a saját lakókörnyezetükben, a saját osztályukban, iskolájukban fel legyenek vértezve ezzel a tudással. Nyilván ez nekik is egy jó dolog, és nekünk pedig azért fontos, mert a Vöröskereszt a laikus elsősegélynyújtásnak a rendszergazdája hazánkban, ugye aki jogosítványt szeretne szerezni, vagy ez a terve, ő neki kell tenni egy vizsgát elsősegélynyújtásban, ez egy gyakorlati vizsga, ahol számot kell adni arról, hogy tudnak újraéleszteni, vannak különböző feladatok. Nyilván ezek a fiatalok, akik most itt azon a rendezvényen részt vesznek, ők el tudnak majd menni vizsgázni, ezt sikeresen fogják abszolválni, de ennél többre van szükség. Ugye elhangzott az, hogy 1% az, aki tud elsősegélynyújtani, ugye ezzel mindig vigyázni kell, hogy ki az, aki tud, vagy ki az, aki nem tud, de ez az elsősegélynyújtás is, én azt mondom, hogy olyan, mint egy nyelvtudás, tehát hogyha nem használjuk, akkor nyilvánvalóan megkopik. Ezért folyamatosan ezt karban kell tartani, ugye különböző cégeknél szervezünk elsősegélynyújtás oktatást, és utána ezeknél a cégeknél szokott lenni úgymond ismétlő órák, vagy felzárkóztató foglalkozás, amikor csak újra átgyakoroljuk, esetleg a legújabb módszereket is megtanítjuk, hiszen a orvostudomány fejlődésével azért az újraélesztésnek a különböző szabályai is változnak. Ezeknek a fiataloknak hol van lehetőségük arra, hogy az elmélet és a gyakorlati tudásukat újra és újra felfrissítsék? Mi azt reméljük, hogy azok a fiatalok, akik itt vannak most a táborban, ők csatlakoznak majd önkéntesként a Vöröskereszthez. Nem csak az elsősegélynyújtás témakörében, hanem egyéb más feladatokban is vannak is ilyen önkéntesek, akik most eljöttek meg tudni, de részt vettek már különböző gyűjtőprogramokban, vagy a saját iskolájukban, a lakóterületükön véradásokat szerveztek, vagy ennek az előkészítésében vettek részt. Nyilvánvalóan, hogyha itt maradnak a szervezet kötelékében, maradnak önkéntesként, akkor számos olyan programunk van, amiben ezt lehet gyakorolni. Tehát csak egy pár példa, a DVTK mérkőzésein elsősegélynyújtó ügyeletet biztosítunk most már hosszú évek óta. Minden nyáron a Magyar Vöröskereszt az országos megszervezi a balatoni elsősegélynyújtó szolgálatot, akkor a mi megyénkből is 15-20 fiatal megy egy hétre a Balatonhoz, hogy ott önkéntesen strandi ügyeletet lássanak el. És hát ezekben a versenyekben is részt vehetnek, nem mint versenyzők, hanem úgy, mint szervezők, tehát különböző kárhelyeken akár el tudják játszani azt, hogy hogyan keletkezik egy sérülés, és akkor rajtuk is tudnak gyakorolni, nyilvánvalóan nem újraélesztést igaziból, erre vannak különböző gyakorló babáink, de a vérzéscsillapítást, egy rosszul létet, azt rajtuk is tudnak gyakorolni. A táborban résztvevő fiatalok most 10. évfolyamosok középiskolában, gyakorlatilag a pályaválasztás előtt vannak. Lehet, hogy majd ez a tábor, ennek a tábornak a témája segíti őket abban, hogy merre orientálódjanak. Ilyen is benne van, tehát aki ide jött, az nyilvánvalóan már érdeklődik ez iránt a témakör iránt, és utána, hogyha mélyebben részt fog venni a Vöröskereszt munkájában, az eddig is volt tapasztalat, hogy azok a fiatalok, akik akár általános iskolásként, vagy a középiskola első éveiben csatlakoztak hozzánk önkéntesként, ők nagyon sokan közülük mentőápolók lettek, vagy esetleg mentőtiszt megtanulnak, vagy egészségügyi pályát választottak, vagy szociális pályát választottak, amire mind-mind szükség van. Nyilván utána nyilván nem holnaptól, de van arra lehetőség, hogy a Vöröskeresztnél is majd munkát vállaljanak, amikor az iskoláikat befejezték, de valóban van egy nagyon erős pályorientációs hatása is ennek, hiszen itt kialakul egy olyan közösség, egy baráti kapcsolatok alakulnak ki, és ugye a mai digitális világban ugye nem kell a szomszédok legyünk ahhoz, hogy kapcsolatot tartsunk, hogy utána is találkozzunk, hanem ez nagyon egyszerűen megoldható, ugye akár egy mobiltelefon segítségével is. Tehát ez egy összetartó csapat lesz, egyfajta ilyen feladata is van a tábornak, hogy ilyen kohéziót kialakítson a fiatalok között, és utána az ő munkájukra számíthatunk, és biztos vagyok benne, hogy akik most itt vannak, többen hasonló érdeklődésűek, és ilyen típusú pályát fognak választani maguknak. Vannak olyan élethelyzetek, például a jogosítványszerzés, amikor érdeklődnünk kell az elsősegélynyújtás témája iránt, de vannak olyan élethelyzetek, például a szülővé válás, amikor érdeklődni szeretnénk. Azok az emberek, akik most válnak majd szülővé, vagy éppen már szülőként tapasztalják a gyermeki kíváncsiságnak a veszélyes oldalát, ők hol
kereshetnek ilyen tanfolyamot, hol találhatnak ilyen tanfolyamot maguknak? Valóban a szülői válás az egyik olyan feladat, amire ugye mindenkinek fel kell készülni, tehát nyilván egy család is, amikor érkezik egy gyermek a családba, akkor sok oldalról felkészülünk arra, átalakul a családnak a napi rendje, minden átalakul, és nyilván szeretnénk akkor felkészülni arra, hogy tudjunk segítséget nyújtani, felismerjünk bizonyos jeleket, és hát valóban a gyermeki kíváncsiság az olyan, hogy van azért konnektor otthon, van azért különböző tárgyak, vannak fiókok, tehát forró leves például, tehát ugye sok minden megtörtént. Erre a Vöröskereszt kialakított egy külön kisgyermekes anyukáknak, vagy éppen szülővévállás előtt, vagy már kisgyerekkel rendelkező családoknak egy elsősegélynyújtó tematikát, amikor kifejezetten például nem egy közúti baleseti helyzetre készítjük fel ezeket a szülőket, hanem olyan otthoni balesetekre, amely akár kisgyermekkel megtörténhet. Vöröskereszt ismert elérhetőségein lehet érdeklődni, hamarosan elén fogjuk indítani ezeket a tanfolyamokat. Van most is nagy érdeklődés rá, hiszen egy pár óra alatt azért olyan fogásokat lehet megtanulni, amely egyrésztről akár olyan helyzetben életmentő is lehet, másrésztről pedig felismerhetünk olyan, vagy tudunk kezelni akár a mentő kiérkezéséig olyan feladatokat, ami megkönnyíti majd a sérüléseknek az ellátását. És nyilvánvalóan azzal, hogyha tanulunk ellátni egy sebesülést, akkor nyilván hamarabb is meg tudjuk ezt előzni. Tehát tudjuk, hogy mi mit okozhat. Ez is egy rendkívül fontos, hiszen ugye nem arra készülünk, hogy baleset történik, inkább arra készülünk, hogy ne történjen baleset, és ha már a baj megtörtént, akkor viszont tudjunk segíteni. Igazgató úr, nézzünk be a tanfolyamra, hiszen ha jól látom, már előkerült az Ambu Baba, kezdődik az újraélesztés gyakorlati bemutatása. Hadd tanuljunk belőle mi is. Aki a földön fekszik, nem feltétlenül lesz részeg, hanem lehet, hogy egy bajba esett embertársunk, aki már nem tud hozzánk szólni, nem tud segítséget kérni, nem tud egyedül mentőt hívni, esetleg eszméletlen, vagy ugye, súlyos esetben meg van halva. Ezt nekünk kell eldönteni. Egy egyszerű légzésvizsgálati technika, amit fogunk alkalmazni, úgynevezett hármas érzékelés, látom, hallom, érzem. Mit látok? Látom a mellkas kitérését, hallom a kiáramló levegőt, illetve érzem a kiáramló levegőt a bőrömön. Megfogjuk a fejét, hátraszegjük, megtámasztjuk az állánál, közelhajolunk 3 cm-re az arcához, 10 másodpercig fogjuk végezni. Nagyon fontos, se az arcára nem helyezzük a kezünket, se a nyakára, se a mellkasára, nem korlátozzuk a légzőmozgásokat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 másodperc alatt nem vett levegőt, tehát ő egy elhunyt ember, akin segítenünk kell. Következő lépésünkben fogjuk az ő szívműködését, ugye mellkas lenyomással pótolni, valamint a légzését fogjuk pótolni úgynevezett szájból szájba való befújással. Fontos lesz az, hogy a mellkas melyik részét fogjuk nyomni. A pontos meghatározáshoz szükségünk lesz erre a kis csúcsra, ami itt van mindenki nyakán. Úgy hívják, hogy jugullum. Ez a szecsonnak a felső része. A szecsont egy anatómiai vonalzóként osztja félbe a mellkast. Bal oldalt kicsit felde tengelyállásba lesz a szívünk. Fontos lesz, hogy összekulcsoljuk a kezünket. Nyújtott könyökkel, nem tévébe éreztünk újra, hanem való életbe fogjuk nyomni a mellkast. 30-szor fogjuk lenyomni a mellkast, körülbelül olyan tempóval, mint hogyha 1 perc alatt 120-at szeretnénk csinálni. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Amikor megvolt a 30 mellkas kompresszió, nagyon fontos, hogy a mellkas kompresszióról beszélünk, tehát mellkas nyomásról, nem szívmasszázsról. Mi a kettő közt a különbség? Mivel masszírozunk? Az ujjainkkal fogunk masszírozni. Nem tudjuk a szívet közvetlenül masszírozni, csak nyomni tudjuk a mellkast. Lenyomjuk a mellkast, összenyomjuk a bordakosarat. A bordakosár összepréseli a szívet, a benne lévő vér kiáramlik. Amikor fölengedjük, a bordakosár visszaáll eredeti térfogatára,
a szívbe lesz, mivel egy zárt rendszert alkot az érpálya, lesz egy szívóhatás, megtelik újra vérrel, a következő mellkaslenyomásnál pedig ezt a vérmennyiséget ismét ki tudjuk lökni a szívből, ugye a sejtek irányába. Amikor megvolt a 30 mellkaskompresszió, utána 2 darab befújást fogunk végezni. De hogyha átösszegjük a fejet, kiemeljük a nyelvet a légútból és zárjuk a szájat, akkor az a levegő le fog jutni a tüdőbe, és a tüdő már tud mit kezdeni az oxigénnel. Veszünk egy nagy levegőt, megvolt a 2 befújás, és utána indul a 30 mellkaskompresszió. Meddig végezzük az újraélesztést? Nagyon jó. Ugye azért csináljuk, hogy segítsünk rajta. Lehet, hogy meg fogja mozdítani a kezét, lehet, hogy meg fogja mozdítani a szemét, ránk néz, vesz egy nagy levegőt, tehát akkor már sikeres az újraélesztésünk. Vagy meddig csináljuk? Ameddig bírjuk. Várjuk a segítséget, hisz segítséget kértünk. A 10. évfolyamos Ágoston János Bálint is részt vesz a tiszaújvárosi 3 napos tábor felkészítő tréningén 30 másik fiatallal együtt. Bálint, miért szántál az elsősegélynyújtás tanulására a szabadidődből? Az iskola igazgató helyettes ajánlotta nekünk ezt a vöröskeresztes programot, hogy itt megtanulhatunk újraéleszteni embereket, elsősegélyt nyújtani, és ez nekem fontos volt, és ez a jogosítványba is beleszámít, és mondtam, hogy miért ne. Sose árt, hogyha tanul az ember hamarabb. Voltál-e már olyan szituációban, ahol jól jött volna az elsősegélynyújtó ismeret? Igazából láttam már embereket így elesve utcán, és nem tudtam hova tenni, mit kezdeni velük. Így arra gondoltam, hogy én ezt szeretném így orvosolni, tehát hogy tudjak nekik segíteni. További sok sikert és még több elsősegélynyújtás iránt érdeklődőt kívánok a szervezőknek. Köszönöm a beszélgetést Domoszlai Tamás mentőápolónak, valamint Grubert Rolandnak, a Magyar Vöröskereszt megyei igazgatójának, hogy rendelkezésünkre álltak, és példát mutattak arra, hogy baleset baj esetén nem érdemes késlekedni a segítséggel. Kellő tudás birtokában merjünk életet menteni.